szerint 17 óra 52 perckor Záhony felől érkező és Budapest nyugati pályaudvarig közlekedő sebes vonat kedvezőtlen időjárás miatt előreláthatólag 210 percet késik. Értesítjük tisztelt utasainkat, hogy a Szegedről Budapestre tartó vonat 8 órát késik, mert az utasok lassan tolják. Megértésüket köszönjük, a jegyeket nem váltjuk vissza. A román vasút területén kérjük, hogy csomagjaikra, értéktárgyaikra fokozottan vigyázzanak, azokat ne hagyják őrizetlenül. A takarítók csoportvezetője 10 percet késik. Ezért Ady Endre és Semmelweis Ignác fáradjanak a jegypénztárakhoz. Étkezőkocsi érkezik a 4., a 6. vagy a 10. vágányra, ezért kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánunk! Szolnok, végállomás. Köszönjük, hogy a vasutat választották. Viszontlátásra!